faszom frigó felébred a kómájából, és mindenki ott ugrál az ágya körül. Samu meg csak áll az ajtóban azzal a homokos tekintettel az arcán. Drága Isten, szépen kérlek, aranyeső hújon néken, aranyeső a virágos néken. Föderáció nevében szeretném meg... Figyelj már, fél órán már lőtt meg a fölhívó rendőrséget. Mondom, megmondják, hogy honnan hittad, de személytáda, nem tudom, hogy ki vagy, te személytál! Óz a csodák csodája, a nagy varázsló. Varázsló.